Ma hova megyünk? Gyere, megmutatom neked a térképen, hogy mi a tervem mára. Csak egy ilyen ősrégi módszerrel, mint ahogy ugye azt régen is csináltuk. Nézd ide! Szóval ma az a tervünk, hogy innen, ebből a pontból elindulunk, és följövünk ezen a T28-ason, átmegyünk itten Valle Loranzon keresztül, eljövünk egészen ide ebbe a kilátóba. Most nem fogom neked megmondani, mi a neve, mert nem bírom kimondani. Aztán jövünk erre följebb, fölmegyünk ide a Escalónába, és Escalónán keresztül eljövünk ide egészen Ifoncéig, de Infiernóba. Ha itt végeztünk ezzel, akkor utána szépen visszajövünk Arónán keresztül, lehet, hogy Arónába megállunk, és megnézzük ezt a régi kisvárost, aztán gyönyörű szépen visszajövünk az autópályára, eljövünk Adehébe, és Adehébe megkeressünk egy éttermet, aminek az a neve, hogy Otello. Na, hát akkor végül is egy ilyen csodálatos kis nappal, mint ez a mai is, hogy ugye elég erősen süt a nap, viszont hatalmas a páratartalom, de úgy, ahogy mondtam, igazából itt vagyunk ennél a Mirador de la Sentinellánál. Ezt a rengeteg kaktuszt. Hopszi! Hopszi, vigyázz! Azt a mindenit! Nagyon kemény. Igen. Hát igen, nem semmi, micsoda. Brutál. Brutál, micsoda hegy. A hősök emlékének állított szobrot láthatjuk. Egy hatalmas kereszt. Ennyi jár azoknak, akik hősen harcolnak valamiért. De legalább ez az övéké, szóval ez is valami. Úristen, mekkorát nőnek ezek a kaktuszok. Elképesztő. Eszembe jutott egyébként, hogy mi a történet ennek a helynek. A guancsék erre a helyre jöttek föl, tehát ez volt egy ilyen kalózleső hely. Csodálatosan be lehet látni az óceánt, persze ma nem lehet belátni, mert ugye természetesen ma minden párában van. Innen tudtak egymásnak jelezni, hogy azért siettek egyébként a spanyolok annyira elfoglalni ezt a helyet, mert a portugálok éppen úton voltak, hogy elfoglalják ezeket a szigeteket is, hiszen a Grand Canaria már igaz spanyol kézen volt, de ugye Tenerife, meg ugye La Gomera, meg ugye La Palma, ezek még ugye szabad szigetek voltak ott az 1400-as évek vége felé. Sikerült itt felfedezni egy helyi focipályát, elképesztően itt a hegyek között, itt a romok és a sziklák dzsungelébe. Akkor meg is érkeztünk volna ide, az Ifoncei Nemzeti Park bejáratához, ahonnan elkezdjük az 5,6 kilométeres túránkat, és ha hiszitek, ha nem, ezt ma ebbe a melegbe 1 órakor így kettesbe meg fogjuk tenni. Úgyhogy erről fogok nektek készíteni most egy olyan 5,5 óra hosszás videót körülbelül.
hátunk mögött láthatjuk a híres nevezetes Otello éttermet, amit ma meg fogunk próbálni. Micsoda menüjük van. Ja, ez lehet, hogy... kapna arra, hogy megmássza ezt a nagyon szép kis völgyet, és megkeresse benne a vízesést, ami körülbelül olyan 1,5 órás járásra van, az megteheti minden nap, 8-tól 11 óra 30-ig van ugye a bejárás, itt lehet rá jegyet venni, itt pedig ugye el lehet kezdeni a túrát, és ugye be lehet menni ebbe a völgybe, amit ugye itt láttunk az előbb, úgyhogy sok sikert hozzá mindenkinek!